ez is benne van, az Szeretlek Magyarország 5 Regrondánba, Szegeden. Amikor Szeged építészetéről beszélünk, általában nem a szocializmus alatt felhúzott épületekre gondolunk, sőt ezeket gyakran nem kívánatosnak tartjuk. A Művészet a szocializmusban című kurzus ezt az elképzelést kívánja megkérdőjelezni, és minél több emberrel megismertetni a korszak művészetében fellelhető értékeket. Sétánk során Váralyi Anna azt is elmondta, miért kezdett érdeklődni a korszak iránt. Gyesen voltam, a kisfiam most 3 éves, és amíg gyesen voltam, addig én itt lakok ezen a környéken, és akkor állandóan babakocsiztunk, és akkor kezdtem el fotózni, meg kutatni ezeket az épületeket, és aztán lett egy jó nagy anyagom ebből, meg egy ilyen pályázatban is benne voltam, amiben ezeket az anyagokat készítettem, és akkor, amikor visszamentem a Gyesről, akkor ez így kész volt egy ilyen kurzus, hogy ezt nagyon szeretném csinálni. Nincsenek védve ezek az épületek, és azért is tartom fontosnak velük foglalkozni. Pont most a csongrádi víztorony tűnt el, egy gyönyörű brutalista víztorony egyik napról a másikra, mert ezek nem védett épületek, tehát nálunk ennek nincsen védett státusza, és tulajdonképpen bármikor előfordulhat, ahogy elő is fordul, hogy egyik napról a másikra egy másik épületet emelnek a helyére. Amikor mondjuk kiraktam a Facebookra ezt az épületet, akkor néhányan bekommentelték, hogy föl kéne robbantani, meg hogy egészen szélsőséges érzelmei vannak ehhez a korszakhoz kapcsolatban az embereknek. Mert hogy ugye nem pusztán esztétikai okokból fakad ez, hanem azért is, mert hogy egy olyan történelmi korszakhoz tapad, amiről nem mindenkinek vannak jó emlékei, vagy a legtöbb embernek nem kellemes emlékei kapcsolódnak hozzá. Ez, ami előtt itt állunk, Zajos belvárosban, ez a postapalota, az 1979-ben épült, és Marosi Miklós tervezte, a POTI, vagyis a postai tervezővállalatnak a építésze, akkor műteremvezetője. De ez az épület ez azért izgalmas, mert ugye a nevében benne van, ez egy ragadványnév, ami közvetlenül a felépülésekor 79-ben ragadt rá az épületre, hogy palota. Hát ugye ma már nem mindenki tartaná ezt evidensnek, hogy palotának nevezzük, de ez amikor kész lett, akkor Szeged legergonomikusabb épületének tartották, és legcsillogóbb modernista épületének. Az akkori modern kornak ez volt a posta központja. Egy nagyon szép konstruktivista épület, amiben ezeket a fehér, egyébként sütői mészkőből készült szerkezeti elemeket váltogatják ezek a konstruktív szemléletű ilyen doboz blokkok, amik lengőfalas szerkezetűek, ami azt jelenti, hogy alumínium váz közé vannak kifeszítve a fényvisszaverő UV-szűrős ablaküvegek. Funkcióján túl az elhelyezkedés is nagyon fontos, tehát azért trollkodik, vagy ezért tolakodik bele ennyire a belvárosba, mert a szocializmusnak egy ilyen építészetének egy ilyen városépítészeti szempontja volt az úgynevezett városkapu építészet, aminek a párját itt találjuk, tehát ez egy tényleges városkapu, hogy amikor vidékről jönnek föl Budapestre, akkor tulajdonképpen ez, mint egy ilyen diada a kapu, fogadja ugye a szocialista nagyváros képét adva, vagy ezt a benyomást keltve a vidékről érkezőknek. A legértékesebbnek mindig azt tartom, amikor felcsillan az individuum, a tervező individuum, amit sikerül kibányászni a tervezői világból, a névtelen tervezőgyárak világából, mert hogy ugye 49-ben államosítják az építészipart, és akkor ilyen tervezővállalati struktúrába tagozódnak be azok az építészek, akik itt maradnak az országban, és ez együtt jár a féle láthatatlansággal is.